Sziasztok, Ansi vagyok! A mai videómban ismét egy kifli receptet mutatok nektek, egy nagyon-nagyon finom gesztenyés kiflit. Hogyha megnézitek a videót, rájöhettek, hogy hívhatnánk akár gesztenyepürés kiflinek is, hogy miért, az hamarosan kiderül, tartsatok velem! Ehhez a gesztenyés kiflihez szükségünk lesz fél kiló lisztre, 25 deka vajra, ehelyett használhatunk zsírt is, 3 evőkanál porcukorra, egy csipet sóra, 2 deka élesztőre és körülbelül 1,5 deciliter tejfölre, vagy 150 g tejfölre. Ezen kívül a töltelékhez 40 g gesztenyepüré és 2 deci habtejszín. Az első dolog az az, hogy a lisztet összekeverjük a sóval, majd pedig elmorzsoljuk benne a vajat. Ha ez megvan, hozzáadjuk a porcukrot, kávét nem. Gyorsan összekeverjük, belemorzsoljuk az élesztőt is, ezzel is összekeverjük. A legvégén pedig tegyük bele a tejfölt. Liszttől függően lehet, hogy kelleni fog még bele több, majd meglátjuk a végén. És ebből most egy szép tésztát gyúrunk. Ha kész vagyunk a tésztával, akkor egy nagyon jó lágy tésztát kell kapnunk, és ezt most betesszük egy éjszakára a hűtőbe pihenni. Ha letelt az egy nap, először is elkészítjük a gesztenyét. A gesztenyét egy tálban lereszeljük, a kis lyukú reszelőt, szóval nem a nagyon. Aztán pedig felverjük a habtejszínt, és a végén pedig összekeverjük. Hogyha meg vagyunk a krémmel tehát, akkor elővesszük a hűtőből a tésztát, és szépen kinyújtjuk körülbelül egy ilyen 2-3 mm vastagságúra, úgy, hogy több részbe vágjuk, és kört formázunk belőle, azaz körre nyújtjuk. Olyanok lesznek, mint ha ilyen croissonok, kis croissonok lennének. Először is tehát kinyújtjuk szép vékonyra. Ha nem vagytok megelégedve a körformátokkal, akkor egy edénnyel csinálhattok belőle kört. És bekapcsoljuk a sütőt 180 fokra, és teszünk sütőpapírt a tepsire, és ezt a kört pedig megkenjük ezzel a gesztenyés krémmel. Ezt most egy pizzavágóval vagy egy éles késsel 6 fele vágjuk, szóval ilyen kisebb kiflik lesznek, és ha mindegyiket ugyanazzal az edénnyel úgymond vágjátok körré, akkor nagyjából ugyanakkorák lesznek a kiflik is. És akkor ezt most szépen feltekerjük. Így. Meghajtjuk és rárakjuk a tepsire. Egyébként nem kell belőle sajnálni a tölteléket, mert bőven fog jutni, csak figyeljünk, hogy ne nagyon nyomjuk rá, mert akkor nagyon kifolyik. És így csináljuk meg az összes tésztát. Ha kész van az első tepsi, berakjuk a 180 fokos sütőbe, és körülbelül 20 percig sütjük őket. Közben, ha van másik tepsink, akkor készítsük elő azt is, hogyha ezt kivettük, akkor mehet is be a következő tepsi. Na szóval elkészült a kifli. Jól megszórtam porcukorral. Elmondom nektek, hogy én a meglett cukrászhabot használtam ehhez, és nyugodtan lehet sütni vele, mert nagyon szépen megsült ez a gesztenyés hab, úgyhogy ajánlom figyelmetekbe, hogyha esetleg nem tudnátok, mivel készüljön. Jó étvágyat a kiflicskéhez! Egyébként ebből majdnem 60 darab kifli lett.
és nagyon, nagyon finom. A vajat kicserélhetitek esetleg zsírra is, hogyha azt jobban szeretitek. És amit még el kell mondanom erről a kifliről, hogy nyugodtan elkészíthetitek ilyen kisebb tekercsekben is, úgyhogy nem kör alakúra nyújtjátok ezeket a gombócokat, hanem ilyen hosszabb téglalapra, és akkor megkenitek ugyanúgy ezzel a gesztenyéskrémmel, feltekeritek, óvatosan levágjátok, és azokat sütitek ki. Úgyis nagyon mutatós és nagyon finom lesz. Remélem tetszett ez a kifli receptem, ha igen, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és kattintsatok ide a további karácsonyi videókért. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!